So is? So is, haver. Védd, ami kell, csak nagyon kérlek, ne bánts, jó? Szóval leültünk PlayStation-özni. Ha? Nyomor. A PlayStation. Nyomor. Zújs a nyomor PlayStation-nel, zújs. Ha? Na, 19 vagyok, vagy nem? De az 1-től 10-es skálán, ahol a 10 a legnyomoroncabb, ott te mindenképp 19 vagy. Most komolyan, milyen vagyok? Fiatal, gyerekember, oké? Még pedig öltöz át, mert már mindenki elkészült és lenevett az alsógatyámat, jó? Jól van, elég egyszerű a dolog. Az első soron annyi, hogy a nevem Claude, szóval Igen. ismételd utánam. Je m'appelle Claude. Je te coupe. Na jó, próbáljuk még egyszer. Rendben. Je m'appelle Claude. Je te pli blue. Ah, ez nem teljesen ugyanaz. Tényleg? Nekem ugyanolyannak hangzik. Komolyan mondod? Igen. Na jó, próbáljuk meg még egyszer. Rendben. Nagyon figyelj. Rendben. Je m'appelle Claude. Je te pli. Oh mon Dieu. Oh, de fou. Je m'appelle Claude. Je de Claude Blue. Nem! Na jó, ennek így semmi értelme. Vegyünk csak egy szótagot egyszerre, rendben? Ismételd utána. Je Je m'appelle. pel. Rendben, gyorsabban. Je m'appelle. Pel. Je m'appelle. Bipupú. Ez nem megy, nem tudlak megtanítani. Mit csinálsz? Elmegyek, mielőtt a falba verem a fejedet. Ne, szükségem van rád. Holnap lesz a meghallgatásom. Je blubla. Grapi. Obla. Tényleg tudsz steppelni? Nem. Akkor most kihúzzuk. Ijászod? Nem. Lovaglás? Jól tudok leesni. Megiszol 3 liter tejet 10 másodperc alatt? Bizony meg. Nem mondd már, hogy megiszol 3 liter tejet 10 másodperc alatt. Jól van, megmutatom. Na, mérd az időt, jó? Figyelem, mehet!